Margit híd felől érkeznek délről északra a H145M és H225-ös gépár vonalban. Én ezt a bemutatót, ezt a képességet én katonai nyelven csak alaki foglalkozásnak, aki volt katona, azt tudja, valaki szerette, valaki nem, alaki foglalkozást. Most stílusosan légi alaki foglalkozást fogunk látni. Igen, ezt akartam mondani, hogy itt helikopterrel lehet, hogy nagyobb élvezet, mint a szárazföldön egy ilyen alaki. Igen, főleg ilyen meleg, vagy ahogy említettem, mindegyik gépben, ezekben már légkondicionáló, modern légkondicionáló, hűtő-fűtő berendezés van, és megtalálják a helikopterek a helyüket. Hölgyeim és uraim, kedves nézők, akkor az alaki foglalkozás lassan elkezdődik. Oszlopban érkezett a kötelék, most viszont vonalba sorakoznak föl, a műholdas navigációs rendszerre megtalálják a helyüket, amit előzetesen begyakoroltunk. A légi irányítás, ami a Dunán van, a Gellért-hegyen van, azoknak irányításának segítségével akkor megtörténik a balra át. Ezt vezényli valaki, vagy pedig Ezt vezényli. A budai oldalon van egy kikötve egy hadihajó, egy AN2-es hajó, látja, egy aknásznaszád, és azon van az előretolt repülés irányító, aki itt is áll mellettünk, aki segíti és figyelemmel kíséri a rádiózás rendjét. Szóval akkor vonalban rendeződve volt egy balra átunk. És ha minden megnyugszik, minden gépet stabilizálnak, akkor következik egy balra át. Pontosan tartják a gépek helyüket, ugyanis olyan fejlett navigációs rendszerrel rendelkeznek, hogy amit már a H145 mutatott, hogy elengedett kormányszervekkel is, ha betápláljuk a gép, oda repül, ahova mi szeretnénk. A 225-ösbe meg még inerciális navigációs rendszer is van, ami még pontosabbá teszi ezt a navigálást. És hogyha még